A Camper Channel, és én vagyok Hollywood. Puszi. Mit kell? Ez egy faji challenge lesz, azért eltemerom, hogy nem tudnám céliás. Én kezdem először, aztán a Hollywood, aztán a Mikkel. Szerintem kurva szar lesz, mert az ötáskát adott. Majd kezdjük. A kurva. Csináld! Jó, az jó. egy elég hülye vagy. Öt meg. 3, 2. Köhögj egyet! Úgy az a... Mama. Hát jobb, mint a 3 literken kihívás. Olyan, mint a szarnék a számban. Na jó, te jössz, mit kell? Eddig neki alá. Nem kell. Anyja ő. Olyan redvású. Nem. A kamerán. Lekötöm a kezem. Olyan, mint elő. Szartas kell az. Na, és eljött a te időt, Hollywood, meg akkor te lódat is leköpted, de mindegy. Ami valószínűleg be fogunk szerezni egy GoPro-t, szóval azon már jobb lesz, mint egy szartelóval. Ez nem szar. Kurva jó, fúrványos telefon. Az meg, mi nem az a fajé? Hallhatok ki? Az meg. Ne szedd már! Tegyél még ő. Meg a CB-ját! Te ne kaptad be az egészet! Itt a még! Ugye, hogy kurva jó! Fúj! Ez olyan vagy! Fúj, bazd meg. Na jó. Jó, mit csinálsz? Köszönjük, hogy megnéztétek! Sziasztok!